Egy varázslatos este. Egy nap Benni anyukája vette szobába egy rókát, aminek világított a farka, zenéket is játszott, fejecskéjén pedig párásított. A kisfiúnak nagyon tetszett, sokszor odanézett alvás előtt, és folyamatosan mondogatta, hogy milyen aranyos ez a róka, és hogy bizony világít is. A róka végül lekapcsolásra került, mert a fénye kicsit erősebb volt a megszokottnál, ezért ott gubbasztott a sötétben, várva a holnapot. A hold azonban benézve az ablakon, mosolyra húzta a száját, ahogy meglátta a rókát, és vicces kedvében lévén aznap varázsport szólt rá, amely életre keltette. A vörös kis teremtmény furcsán érezte magát, végig tapogatta a testrészeit, nem tudta, hogy került oda és hogy változtatott át. Leugrott a polcról a radiátorra, majd onnan elindult a résnyire hagyott ajtó felé. Ahogy kikukucskált az ajtón, épp beindult egy hangos kattanással a kazán, amitől ő úgy megijedt, hogy hirtelen hopp, farkának fehér vége világítani kezdett. Nagy, kikerekedett szemmel nézte, nem tudta visszaváltoztatni. Óvatosan kiosont, de a történteken rágódva nem vette észre a nappali bejáratánál hagyott félig póni, félig oroszlán hintalovat, azaz leopónit, és neki ment. A fakeretbe beütötte a lábát, és mérges lett magára. Erre mi történt? Hirtelen gőzt eresztett ki a fejecskéje, és haragja fájdalmával együtt el is múlt, a gőz is megszűnt. Nem járt még ezen a helyen. Óvatosan kérdezte meg. Van rajtam kívül itt még valaki? És csak várt a válaszra. Talán már egy perc is eltelt, amikor megszólalt egy lányka hang. Ha nem bántasz, akkor én itt vagyok. Hol itt? Nem látlak, reagált a róka. Itt ülök a kanapén, felelte a vékony hang. Fel tudsz jönni? Nem igazán. Le tudnál ereszteni nekem valamit? Kérdezte a róka. Persze, itt a takarócsücske. Ezt ragad meg, hangzott a válasz. Amikor a róka felért, tátott szájjal bámulta a nála sokkal nagyobb macit, aki fehér cipzáras mellénkét viselt. Hát te ki vagy? Kérdezte a róka. Jó kérdés, Maci lány, az biztos. Már nagyon régóta ezzel a családdal élek, egy jótékonysági boltból szabadítottak ki, és sokáig az anyukával laktam egy szobában. Nevet azonban nem adott nekem, viszont kimosott, mert még a talpam is csokifoltos volt, és egy ideje már a kisfiú is játszik néha velem. És te hogy kerültél pont ma ide? Kérdezte a Maci. Nem tudom, tegnap küldtek egy dobozba, most meg életben vagyok. A Maci meglebegtette a takarót, és hirtelen tüsszentette egyet. Ekkor a világítás kikapcsolt, a róka feje ismét gőzölni kezdett, és andalító zene szólt fel belőle. A szürke medve jót nevetett rajta. De vicces tulajdonságaid vannak, mondd, hogy csinálod? Még magam sem tudom. A félelmem talán a lámpás kapcsoltalásnál, a haragom és a félelmem pedig a gőzölést, és ilyettemben még a zeném is megszólalt. Furcsa nagyon, még én is most szokogatom. Gyere, csücsülj ide mellém, és meséld el nekem, honnan érkeztél. Így is lett. A róka betakarózott, és csak mesélt arról, honnan jött. No, de ez legyen majd egy másik történet része. Azt egyikőjük sem tudta, hogy amikor a holdvarása megszűnik létezni, mindketten visszaváltoznak majd. Továbbra is egymás mellett ültek a kanapén, és a kisfiú anyukája nem győzött reggel csodálkozni, hogy is került ki a szobából. Persze, egy kisgyermekkel a háznál bármi furcsaság, megmagyarázhatatlan történés előfordulhat.